Sziasztok, én Grumi 11 vagyok. És itt van velem Batman, aki Chris mondom. Most így F1-be végig fogjuk vinni a mapot. Ami nem tudom mi, de itt van Chris. Gec! Na, itt van, azt elolvasd meg. Play for izét. Látjátok, kaptunk egy Fatal Falling X. Ja, amúgy ezt a videót már másodszorra vettük Ja, fel, másodjára vesszük föl, bocs, de lehet a felvétel. Ebaszt az buzi. Na, Rules, Playful-on van már ezeket megcsináltuk. Most az a balok single player 50%-os a fényelő, meg a cruise az ki. Nem ütetünk blokkokat, reméljük, ne vegyük le az epic cipőt. 5 darab epic pénz van. Ez vicces. Vedd 50 le a bringerszet, mert én levettem. Igen, az előbb 3 epic pénzt találtunk, úgyhogy reméljük, hogy... Na, kezdjük is. Én nyomom meg a gombot. Jó, te nyomod meg, mert én nem úgy csinálhatom, mert F1-be vagyok. Hoppa. Ez egy ilyen Hogy rohadnám meg, én meg nem jumpos map, amin már elestem. Elestem, jó. Én is leestem, bazd meg. Jó, de Jó én van. azt mondtam, hogy elestem, nem azt, hogy leestem. Jó van, te most vágsz egyet. Nem vágok. Csak ide kell jönni. De mit csinálsz? Itt hátul lehet följönni, te okos. És Ja. minek gémmódozó? Jó, gyerekek, látjátok, így csinál Chris. Nem. Ez olyan, hogy így ráugrotok, kaptuk egy kurva nagy ugrás, és akkor is föl. Rohadnám Bocs, de ezt már meg! megcsináltuk. Jó, megváljuk. De Hoppá. ne tépezzél Pont már! ide. Kapjad be a faszomat! De most ne a fasznak De nem ütöd le! De Chris, ne csaj! Jó, Az előző aki csal, az videó... buzi, úgyhogy Chris buzi. Itt kaptunk volna potit, de elhasználtuk, úgyhogy okosak vagyunk. Ájjjjj. Ez pont beletépész. Ez pont beletépésztem ugrásba. Ne tépezzél, buzi. Nem vagyok buzi. Jajba. Nem vagyok. Ja, gyerekek, amúgy ezt a videót azért csináljuk, mert Hát én mert nem buzi. volt. Mert ez a buzi akar videó. Meg kijött az 1.8 ünnepére. Ja, nagyon örülök. Amúgy én leszrom. Én is Gyerekek. nem tetszik. Ja, 2 percig örült neki ezt. Ja, 2 percig örültem neki, oda mentem, kipróbáltam a slime blokkot, megpróbáltam leírni a gyilkos nyuszit, és... Hogy rohadnál meg! Még nem a gyilkos nyuszira, Szerencsé, hogy én nem veszem a videót, mert egyfolytában ilyen game-modozok. Jó. Gyerekek. Lehet, hogy Örüljetek part neki, 2-be lesz a vidé, nem baj. Tényleg majd összerakom a vidét a Camtasiával. Tényleg a spéles majd küld át. Mert most tudod, Hát már ma nem tudom már, mert hamarosan nekem is csak mennem. gyors küld át. Én mondom, hogy nem tudom, mert nekem is mennem kell, és nincs csak az exe file-ra. De jó. Exe file már nincs, mert Akkor majd letöltöm. nekem csak a Jó, parancs. de a mappa kellene igazán. De hogy lehetek ilyen béna? Jó, bocsánátok. Ja, igen. Mint mondtam, már egyszer végigvittik a mapot. Sok csalással. Elég Találtam sok olyan csalással. pénzt. Hogy gyerekek, tényleg csak. De hogy lehetek ilyen béna? Mert mindig az van. Ezt, na nem 0, hanem 1. Engem meg buzinak hívsz, most mit mondjak. Pedig az A előbb buzi sokkal egerem gyere- egyfolytában Ja, kihúzódik. értem. Ott kihúzódik az eger, és nem bírok bemenni. Na, végre. Na, visszadugtam az egerem, na. Bazd meg! De most komolyan izét hallottam, zombi? Jó, nem érdekel, most kreálva veszem ki. Szóval van. Aj, gyerekek, mennyit kreálzik ez? Most már vissza se váltok. De mi ez most nincs? De amúgy tényleg legyünk- Speed. És itt a zombi. Basszus. Hogy amikor izé Peacefulban van a szeró? Mi a? Nem tudom, de most kurvára tönkretettem a mapot. Peacefulba tett. De az meg milyen fasznak teszettünk? Véletlen volt. Véletlenek nincsen. Véletlen tönkretettem az adventure mapot. Véletlen. Véletlenek nincsenek, mondják. De van a... Találtam megint olyan epic pénzt. Én már vagyok amúgy nagyon. Jó van.
akkor most rá fogok tépézni Kriszre, és nem érdekeltek. Jó, ez így marad, leszarom. Tépészet nyugodtam. Nem látok semmit. A rák. Ebben van egy... Hogy itt is... Ja, igen. Most visszafele megyünk amúgy. Ma csak én. De hogy vissza? Erre Én kell. visszafele mentem. Mi? Én arra mentem. Hogy most merre van? Megugráltál? Igen. De most mi ez? Hogy lehetek ilyen? De most nincsen speed potting, basszus, lejárt Én a speed. Jó, én nem bírom megcsinálni, mert nekem lejárt a speedem, úgyhogy most Kriszt kamerázom. Ja tényleg, majd ki kellene vinni a... Ezt majd videó után elmondom. Most én nem jó helyre megyek. Tudjátok, mint vágás, és elmondom a Krisztnek, hogy mit. Itt is vagyunk a vágásból. Ez egy ilyen kis 5 másodperces vágás volt, úgyhogy... Kettő sem volt. Oké, de én vámolva megcsináljuk 2 másodperc vagy. Oké, majd pár advent... Rohadjál meg! TP. Nem kell. Nem leesett, mert remélem az epic pénz is belőle. Nem, az itt van. Az meg ide. Ez meg game mode. De baszket, nem itt voltam még. Hogy rohadnák meg! Ja, itt van a vége, ugye? Aha. Ja. És ez a videó Jaj, bocs! Ennyi Ez a is volt. videó ennyi is lett volna, és Krisz kikapcsolta valamit, és ez Team Extreme-es Minecraft volt, úgyhogy... Hamarosan jön az új videó. Vágja egy... Most átcsod lapfelvételt, de indítsd újra, amikor megy a másik map. Ciao.